Sziasztok! És itt is lennék egy ilyen vasutas videóval, amiben egy ekkora vasutat építettem meg, csak akkorát építettem. Most tudom, hogy néhányan szeretik a vasutakat, de mondjuk én most csak ekkorát tudtam csinálni. És ezt így mind a Minecraftban. Úgyhogy kezdjünk is bele, nézzük meg, hogy részletről részletre az egészet. Szóval itt csak így gurulunk le, és itt egy kicsikét kanyargunk, utána itt egyenesen, hát mondjuk kacskaringósan megyünk, felmegyünk, kicsit megyünk, itt aktiválni, és hogyha erre a dologra rámegy a csille, akkor az előtte lévő sín aktiválódik. És igen, itt lusta voltam, kihagytam egy helyet, és hát eléggé jól működik, kipróbáltam, jól működik, néhány hiba is volt benne, de az nem számít. Na, először le is fekszem, alszok egy kicsit, mert este van. Na. És el is indulunk. Igen, itt aktiválódnak a sínek. Itt tessünk le. Ó, igen. Ezt itt nem mutattam, mondjuk meg. Ugye milyen huncut vagyok? Na. Na, és mondjuk, aki szereti tényleg a vasutakat, azoknak ajánlom, hogy játszom a Minecraft-tal, és így tud benne építeni jó kis dolgokat. Például vasutat, amit éppen most mutattam be, és még néhány dolgot. Így vasúttal. Egyébként, hogyha érdekel, hogy mikor megnyomom a gombot, akkor miért nem aktiválódik a sín? Csak egy kicske idő után. Ezt mondjuk, igen, jellassítókkal oldottam meg, mert még itt is vannak, és hát igen, ez pont így bemegy a sín alá, és így aktiválódik. Az első videómban, ami az előző videómban, meg is mutattam ezt a dolgot, ez hogy is működik, és hol is van? Hol vannak azok a... Igen, hát igen, ez. Igen. Na, és most itt mellette építgettem egy kicsikét vasutat, ahogy már ma említettem. Jó, ide akkor diszk. És lehet, hogy a legközelebbi videót ide fogom leépíteni. És egyelőre még csak 2 videóm van, ahogy mondtam. De például kicsit később fogom felrakni a videókat, mert mondjuk nincs nagyon rá időm, hogy felrakjam a videókat, és ezt csak kicsit később tudom felrakni. Például
6. hó 1-én készítettem ezt a videót, ami vasutas, és lehet, hogy holnapra fogom felrakni. Úgyhogy nem biztos, hogy ti látni fogjátok ezeket a videókat, amiket éppen mostanában csinálok. De azt már mondhatom, hogy egy nap nem csak egy videót csinálhatok, akár 3 is csinálhatok. Hogyha megengedi az anyukám, mondjuk. Igen. Jaj. Na. És... De nem mindig van rá időm, mert végül is másodikas vagyok, úgyhogy nagyon nincs rá időm. Ritkán sok a lecke, mondjuk. Igen. Nehézek is. Na, bocsánat, nehezek is. Na és hogyha már ennyit beszéltünk, gondolom vágytok legközelebb valami izgalmasabbra is. De aki tetszett a videó, úgy értem, hogy a vasútról, az dobjon egy lájkot. Azért nem a fejemre, hanem oda alulra. Tudjátok, a videóm alatt. Igen. És akkor sziasztok!